Jézusom, de pisinek néz. Jézusom! Úristen, olyan pisinek most! Jaj, ne! Hát itt meg mi történt? Nem tudom, ki csinál ilyet amúgy. Csak gondoltam, hogy ilyen, tudod, mint hogyha autóétosító lenne. Értelenül bekapcsoltam és megy most a zene. Jaj, bocsánat, hogy pisiltem én. Na, coming out-oltam most én. Tessék, kiderült, hogy nagy fasza van Bandinak. Sokan azt gondolták, hogy kicsi a faszom, pedig geci nagy. Majdnem olyan hosszú, mint egy parlamenti közvetítés, bro. Ezt meg kellett rólam, tudtatok, de sajnálom. De nincs itt teleplakátolva vele, a izé, meg nem fogom rózsasínről festeni. Faszom. És akkor most kell, tudjátok az, figyelj, most kell az, hogy bevágni egy ilyen outdated SpongeBob mémet, hogy one moment later. Vagy, hogy kínos legyen, ezt kell bevágni ide. Tada! Na! Hallottál már a dagadról? Addig igazítsam meg magam. Csöcsös dagat, Bandi. Igen, kövér vagyok, és mi van? Kit érdekel ez? Kövér vagyok, öreg, de inkább csak kövér. Volt olyan, hogy nem voltam kövér. Képzeljétek el. Ja, de nagyon jól néztem én ki régen, amúgy. Csak a kövérségtől az emberek az arcára is rámegy. De higgyétek el, megborotválkoznék, akkor 5 éve fiatalabbnak néznék ki. Csak kövérnek ugyanúgy. Anyád! Na mindegy, menjünk tovább, igaz emberek? A csúf gonosz Ravencroft. Egy pillanat! Ez egy jó kis kritika. Lehet tényleg ilyen veleig romlott ember vagyok, gec. Bocsánat, hogy ennyi sztorizok, de hát bazzek, hát érted, ami bennem van, arról beszélek én most. Szóval, hogy sokan a nagyon tehetséges, jóvidis, nagyfaszú embert látják amúgy bennem, de ez alatt a legjobb videós, nagyfaszú, hogy mondjam, külső, egy érző belsőt akar, és szerelemre vágyom. Na, jól van, most tudom, hogy mindenki most, minden lány szerelmes lett belém. Na jól van, menjünk tovább. Szóval akkor ezt most meghallgatjuk. Mit szóltok hozzá? Mehet! Hallottál már a dagadról? A csúf gonosz Ravencroft. Szegény Ravencroft mindig mellé fog, aztán persze érdesen morog. Jézusom, geci, milyen kurva jó volt ez a zene, hülye vagy ember? ez egy kifejezetten jó dal, jó kivételezéssel. Jó a catchy a refrén is, a fülbemászó, jók a sorok, ütnek. Pisilek megint egyet, én nem tudom miért pisilek megint. Addig is iratkozzatok fel. Hey, yo, I persevered and learned a lot. Trials and tribulations daily, loading clips and taking shots. Most these niggas try to play me. It's kinda hectic on the daily, baby. People shady. It's like depression, my confessions. Fuck it, baby, pay me. A couple friends of mine that got these deals and acting phony. But that's the cross across the beer, no doubt I peep it, homie. Sometimes I'm feeling divine, sometimes I'm losing my mind. I freak the beat, the beat, the beat, the beat, the beat, the grind.